T-64-es tank 73-ból, ezeket viszik Ukrajnába, azt hiszem Su-27-es, jó nagy. Itt van egy interkontinentális ballisztikus rakéta. Ez az Oroszországi Kiállítási Központ, az ott egy igazi Vostok rakéta, egy náci sas, azt is elhozták ide. Diktatúra! Megérkeztünk az örmény pavilonhoz, akár 10 nukleáris töltetet is elszállítson Amerikába. És itt van egy MiG-29-es. 1922. december 30-án alapították a Szovjetuniót. Hát mennyivel jobb volt a Szovjetunió idején. Ez az ukrán pavilon, most már átnevezték. És itt van a Buran, járt az űrben egyszer. Buenos días mindenkinek! Most már lassan délután 1 óra van, tehát mondhatom azt, hogy Dobre utra. A Dobry dzień az a jó reggelt, Dobre utra, és Dobry večer az a jó estét. Vagy mondjuk univerzális köszönés, Zdravstvuyte, az igazából bárkinek mondhatod, az ilyen formális köszönés. És itt van egy MiG-29-es vadászgép. Illetve vannak itt föld-levegő rakéták is, ha jól látom. Ezek is azok. Ott voltak ballisztikus rakéták, légvédelmi rakéták, ott voltak még csapatszállító helikopterek. Utoljára ilyen múzeumban, Dél-Koreában voltam, Szöulban, a koreai háborúról szóló múzeum, annak az udvarán is van rengeteg ilyen amerikai gyártmányú vadászgépek, tankok, helikopterek, ami hátra maradt ugye a koreai háborúból. Itt van egy interkontinentális ballisztikus rakéta. Na, hogy néz ki? Nagy? Szemmel lemérem, kb. 12 méter. 12 méter legalább. De ez nem a leghosszabb. A leghosszabb, ennek 1, 2, 3, 4, 5 pár kereke van. A leghosszabb rakétának azt hiszem 12 pár kereke van, tehát kétszer ilyen hosszú. Az a rakéta valószínűleg arra is elég, hogy mit tudom én, egyszerre akár 10 nukleáris töltetet is elszállítson Amerikába. Hova máshova, nem? És akkor itt van egy MiG gép, soha nem láttam még MiG gépet ilyen közelről. Nagy, óriási, vagy MiG-27? 27 van ráírva. Ez... mi a neve? Ott van. MiG-25, oda is van írva, igen. Ez egy MiG-25-ös, 34 000 kg, az 34 tonna a súlya. Skorost 2,83 M Mach. Igen, a Skorost az a sebesség, azt a szót én is használom. Ha mondjuk ülsz egy kocsiban Örményországban, és valaki azt mondja, hogy Skorost, az azt jelenti, hogy sebesség, vált sebességet. 2,83 Mach, tehát hogy ez 3000, ugye a Mach az a fénysebesség, az 1280 km/h, ergo ez tud menni 3500-3600-zal is. Vagy tudott, mert most már ez nem repül sehova. MiG-25. De tényleg ez itt óriási. Ez micsoda? L-29. Delfin. Az a bece neve, hogy Delfin. Hát még tényleg. A delfinok jó emberek a víz alatt. Vagy hogy mondta Kozsó? A delfinek a víz alatt nagyon jó emberek. A delfinnek a víz alatt nagyon jó emberek. Én kedvelem Kozsót. Így gondoltam rájuk. Óriási ez a MiG-27. Na vigyázz, ott van a tábla, megnézzük. Ez micsoda? Ez nem MiG, hanem azt írja, hogy ez egy Su-27-es. Su-27-es, 33 tonna, 2500 km/h megy, és 3680 km gondolom a hatótáv. Aha, tehát akkor ez Su-27-es. 86-ban gyártották. Wow. Nem semmi. Pedig azt hittem, hogy az... Ja igen, mert ugye van a MiG, és akkor vannak az újak, azok a Su. Su-27-es. Akkor azért van ráírva a 25-es szám, oké. És itt vannak ilyen régi... Wow, itt egyszer valami kijött. T-64-es tank 73-ból, 37 tonna, mit mondjak még, 125 mm-es ágyú, puska. Tehát ők is úgy mondják, hogy puska. Igen, 7,62 mm-es, valószínűleg azok a... Ugye a tankokon is vannak ilyen géppuskák vannak, ugye? Itt-ott, és azok olyanok, mint, ilyen standard, mint a Kalasnyikovban is azok vannak. Skorost 65 km/h tudott menni. 65 km/h. T-64-es tank 73-ból, ezeket viszik Ukrajnába, azt hiszem. Vagy már nincs több.
T-80-as tank 1976-ból 42 tonna, 70 km/h tud menni, és ott van a Su-27-es, jó nagy. Már elmondtam 6-szor, mindegy. Megyünk tovább. Ez micsoda? 324 mm-es rakett, 565 kg-os. Az nem semmi. 45 km hatótáv. Valószínűleg ott volt fönn a rakéta, amit már kilőttek és nem tettek. Vagy ez az? Lehet. Ja, ez a rakéta az. Az más. Mi van még itt? Ez is jó hosszú. Nézzük csak meg. Ez egy Su-15-ös. 18 tonna, 4 rakétája van, 2,1 Mach, 19.000 méter, patalok. Wow! Ide az van írva, hogy patalok, alulról a harmadikba. Nos, az is egy olyan szó, amit én ezek szerint használok anyanyelvi szinten, mert az azt jelenti, hogy plafon. Egy lakásnak mondjuk azt mondod, hogy patalok, az a plafon. Úgyhogy 19.000 méterig repült föl, majdnem 20 km. És 1470 km volt a hatótáv, illetve a repülési távolsága. Jó van. Ott van a múzeum bejáratánál egy másik rakéta. Na jó van emberek, közben megtaláltam a rakétánknak az információs tábláját is, és azt mondja, hogy ez a rakéta a Pioneer nevezetű rakéta. Pioneer földről indítható balisztikus rakéta, és 5000 kilométer a hatótávolsága. 5000 kilométer, az innen kb. Lisszabon. Ez nem megy el Los Angelesig, vagy Washingtonig. Szóval maximális induló tömeg 37 tonna. Nem rossz a 37 tonna. A fejrész önsúlya, tehát a nukleáris töltet az 1,7 tonna. Nem tudom, hogy egy darab nukleáris töltet, annak milyen súlya van, esetleg csak 500 kg, ergo 3-at elvisz. Rakéta hossza 16,5 méter. Tehát én lebecsültem, 12-t mondtam, ez 16 méter. És a maximális testátmérő 1,6 méter, vagy 1,8. Szóval ez nem megy a Washingtonig. De amit mondtam, a 12 pár kerekű, az viszont eléri Washingtont. Oké, megyünk tovább. Megnézzük, mi van itt. Ez micsoda volt? MiG-29-es, igen, ezt jól eltaláltam. 18 tonnás, 2550 km/h, maximális sebesség, 1500 km repülési távolság, maximum 30 mm-es puska. MiG-29-es, na ezt tervezte egy örmény. Mikoyan. Én voltam az ő szülővárosában, mert hogy ő egy olyan városból származik, ahol van egy nagyon régi templom. Ha jól emlékszem, akkor az a Sanahin nevű templom együttes, és ott van az ő családi háza, ahol ők születtek, és a családi ház kertjébe odaraktak egy MiG-29-est. Baromi jól néz ki. És itt van egy óriási együtt, egy jóisten. Na jó van, ezt is lefordítottam, azt mondja, hogy ez egy 400 mm-es önjáró különleges teljesítményű ágyú. Kondenzátor 2P. Oké, 64 tonna a súlya, és 26 km-re ellő. Tehát 26 km az azt jelenti, hogy a Kossuth térről le lehet bombázni mondjuk gyált, vagy vecsést, vagy üllőt, vagy gyömröt, attól függ, melyiket nem szereted. Bocsánat azoktól, akik gyálon, vecsésen, üllőn vagy gyömrön élnek, nincs bajom a városukkal, csak hirtelen az jutott eszembe. Csapatszállítók. És itt még hó van? Ilyen latyakos szar inkább, nem hó, de... Azt elfelejtettem mondani, hogy ez egy második világháborús múzeum, és bent van egy nagyon jó tárlat arról, hogy hogyan tört ki a világháború, hogyan támadta meg Németország a Szovjetuniót, a Szovjetunió hogyan védekezett, majd pedig hogyan
támadott vissza, és foglalta el Berlint. Egy bajom van ezekkel az orosz múzeumokkal, hogy nincsen angol felirat szinte sehol. Tehát, hogyha nincsen fordítod, akkor megszívtad, nem értesz semmit. De ettől függetlenül egy nagyon jó múzeum volt. Az a 3 terem felújítás alatt áll, és pont azok a termek, amelyek mondjuk a Ukrajna, Magyarország, illetve Lengyelország felszabadításával foglalkozik, úgyhogy ezt sajnos pont nem láttam, de például a múzeumban ki van rakva az a zászló, amit a szovjetek tűztek ki a Reichstag épületére 1945. április 30-án, az igazi, az eredeti, illetve megtalálhatóak azok a náci zászlók, táblák, jelvények, amelyeket Berlinben zsákmányoltak, és elhozták a Vöröstérre, és ugye volt egy felvonulás 45. június 24-én Moszkvában, ahol ezeket a náci zászlókat odahajították Sztálin elé. Ezekből megtartottak jó párat, és ezeket is lehet látni, illetve ott van ebben a múzeumban a berlini kancellária épületének a bejárata fölött volt egy hatalmas bronzsas, egy náci sas, azt is elhozták ide, az is itt van. Azt is meg lehet tekinteni, úgyhogy ez egy nagyon jó múzeum volt, és az, hogy a belépő nem olyan drága, tehát ilyen 400, 450, 500 rubel között változik a belépők ára, az ilyen 1600-tól 2000 forintig, azért elég baráti, nem olyan vészes. És innen fogok tovább menni a VDNH, oroszul VDNH, össz-oroszországi kiállítási központba, amit 39-ben nyitottak meg, tehát még a háború előtt. Meg lehet tekinteni az összes akkori szovjet tagköztársaság pavilonját. Örményországnak is van pavilonja, úgyhogy majd azt is megnézzük. És itt van egy, azt mondja, hogy Boevaya Machina Pechot. 15 tonnás, tessék, nem ilyenek vannak Ukrajnában? Most őszintén. Csapatszállító. Ilyen van a Teknek is, ugye? Biztos, hogy van ilyen, láttam már ilyet. A Teknek is van ilyen. Ez egy MiG-23-as. Ez itt, ezt felismerem, ennek nagyon jellegzetes a formája. MiG-21-es. 1000, mikor? Azt nem írja? Ez nagyon régi, 60-as évek kb. Ez is MiG-21-es, 59. 59-ből. MiG-17-es, akkor ez volt a legelső. Igen, MiG-17-es, 51. 1951. 5,3 tonna, elég könnyű. És akkor ott van valószínűleg egy bombázógép, és akkor itt van egy ugyancsak MiG, ja nem, ez csak Mi-24-es transport vertaljot. Oké, igen. A vertaljot oroszul helikoptert jelent, én is ezt a szót használom. Örményül ugatir, de azt életemben nem használtam még. Vertaljot, samaljot, vertaljot. Mi-24-es, jó nagy. És itt van egy rohadt nagy rakéta. És megérkeztünk ide is. Ez az össz-oroszországi kiállítási központ. Oroszul nagyon hosszú, kírom ide majd a képernyőre. Az oroszok is csak rövidítve mondják. VDNH, VDNH. Ezt 39-ben adták át, bemutatva a Szovjetunió akkori tagköztársaságait. 39-ben még nem tartozott bele, a Szovjetunióba ugye
a 3 balti ország, tehát Észtország, Litvánia és Lettország, tehát ők itt nem találhatóak meg. De persze itt van Ukrajna, Belarus, grúz, örmény, kazah, üzbék, tadzsik, kirgiz, és most megnézzük ezeket. Az összes pavilonban, ugye hát a pavilonokban az adott országról szóló kiállítások vannak, vannak éttermek, vannak szuvenírboltok, lehet vásárolni tipikus arra az országra jellemző dolgokat. Én most megyek majd az örmény pavilonba természetesen, hova máshova, és ott fogok kajálni, mert rohadt éhes vagyok. Farkas éhes vagyok, medve éhes vagyok. Hogyha innen, itt vagyok a kapunál, elsétálnék a legvégéig, az 2 kilométer. Elmész a végig, vissza is kell jönni ám, úgyhogy nem biztos, hogy végig megyek, csak a feléig, mert ott van egy nagyon szép szökőkút, és az utolsó pavilon az ukrán, és majd ott visszafordulok. Mert most már kezdek fáradni, most már több mint ma szombat, nem szombat, hanem ma péntek van, és én múlt héten csütörtökön indultam el Budapestről, és most már 8 napja egyfolytában jövök, megyek, napi 8 km volt a legkevesebb, 16-17 a legtöbb. Kicsit kezdek fáradni. Ott van elől egyébként Lenin szobra, hát ki másé, és ott van a szovjet címer is, megyünk oda mindjárt. Szóval igen, megérkeztünk Lenin, akinek segítségével megdöntötték a cárok hatalmát, megalapították a Szovjetuniót, és egészen pontosan 4 nap hiány 70 évig fenn is állt. Ugye 1922. december 30-án alapították meg. A kezdő tagországok voltak ugye az orosz, Belarus, ukrán, a Kaukázuson túli, akkor még örmény, grúz, azeri egybe tartozott. Ezek voltak az alapítottakok. Utána csatlakozott ugye csatlakoztak a közép-ázsiai országok, Kazaksztán, Türkmenisztán, Üzbegisztán, Kirgizisztán és Tadzsikisztán. Majd 1940-ben a Szovjetunió annektálta a 3 balti országot, és még ott van Moldova. 15 tagköztársasága volt a Szovjetuniónak, és az összes, a 15 tagköztársaságnak a címere ott van ezen az épületen. Az örményt egyből kiszúrom, mert azon rajta van az Ararát hegye. Mindjárt kiszúrom. Hol is van? Na emberek, megtaláltam. Ott van az örmény szovjet címer. Annyiban különbözik a többitől, illetve nem, van még egy másik, ami különbözik, mert a szovjet címer ugye úgy néz ki, hogy van egy búzakalász, van 2 búzakalász 2 oldalt, és közte van a sarlókalapács. Az örményben nincsen búzakalász, az nincs, illetve belül van egy pici, de nem úgy, mint a szovjet, az össz-szovjet, vagy mondjuk mit tudom én, a Belarus, meg hasonló, és középen van az Ararát hegye, és a csillag és a sarlókalapács egybe van. És mint mondtam, 1922. december 30-án alapították a Szovjetuniót, és 91. december 25-én bomlott fel. Tehát akkor ez nem 70 év, hanem majdnem 69, rosszul mondtam. Tehát 4 nap hiány 69 napig fennállt a Szovjetunió, és ilyen épületeket építettek. Azért impozáns, nem? Impozáns, szép. Adtak a megjelenésre, én azt mondom. És ugye SSSR, ott van az ajtó fölött 3 ajtó fölött ott van SSSR, Союз Советский Социалистический, azt mindig rosszul mondom, Szocialiszticseszki, igen, Republik, SSSR. Magyarul hogy van? Szovjet Szocialista Köztársaságok Egyesülete, vagy valami ilyesmi? Magyarul nem tudom, hogy van.
Szép. Nekem ez az épület tetszik. Megnéztem, magyarul Szovjet Szocialista Köztársaságok Szövetsége. Magyarul ez így. Szovjetunió. Lenin papa. Itt már csak papának hívják. Visszasírjátok a szovjet időket? Ha vannak idősebb nézők, akik éltek mondjuk a kommunizmus idején, azok mind hallottuk ugye ezeket a sztorikat, hogy mennyire jó volt a kommunizmus idején, mindenkinek volt munkája, mindenkinek volt lakása, volt elegendő pénze volt az embereknek, éltek, jólétben éltek, a mostani rendszerhez képest jobban éltek az emberek, de ugye mind tudjuk, hogy az idő megszépíti az emlékeket. Lehet, hogy kurva szar volt, csak már nagyon rég volt, ezért gondoljuk azt, hogy hát nem is volt olyan szar. Ha én megkérdezem az én ismerőseimet, például apámat megkérdezem, hogy mindig azt mondja, hogy hát mennyivel jobb volt a Szovjetunió idején, mindenkinek volt, ugyanazt mondja, mindenkinek volt munkája, lakása volt, étel a boltban, az emberek boldogok voltak, egyszerűen imádták. Ezek szerint ez egy ilyen univerzális élmény volt, hogy bár nem tudom, ugye nem volt szabadság, tehát azért nem lehetett utazni külföldre, ahova szerettél volna, vagy csak nagyon szigorú feltételekkel. Volt ott minden, ugye, hát diktatúra. Tehát azért itt a Szovjetunió az nem volt egy szabadság mintapéldája, de írjátok meg, akik éltek akkor, írják meg, jó volt, nem volt jó, lehetett volna jobb is, lehetett volna szarabb is. Írjátok meg! És megérkeztünk az örmény pavilonhoz. És igen, az ott az ABC-nk, az örmény ABC. És szép az épület, nekem tetszik. Itt bent van egy kiállítás Örményországról, azt most megnézzük. Ja, azt nem mondtam, de hogy a belépés ingyenes ezekbe a pavilonokba, nem kell fizetni semmit. Ezek valószínűleg örmény festők művei. És itt van itt örmény szőnyeg. Igazi örmény szőnyeg, ott van Horvira. Járt már valaki Örményországban? Járt már közültek valaki esetleg ennél a templomnál? Ez nagyon híres hely. Ez Jerevántól déli irányban van, a török határnál. Ez egy nagyon régi templom, azt hiszem 10. században épült. És az a szépsége, hogy mögötte van az Ararát, és amikor kifogsz egy nagyon szép napsütéses napot, akkor elképesztően gyönyörűen látható az Ararát, és itt van egy másik örmény szőnyeg. És vannak itt makettek is Örményország különböző templomairól. Ez valószínűleg hát tó mellett van, tehát valószínűleg a Szevan, bár nem így emlékszem rá. Szerintem nem a Szevan. Na, de csak angolul nincs odaírva. Achthamar. Achthamar. Azt nem tudom, hol van. Érdekes, itt van egy keresztkő. Egy örmény keresztkő. Más lenne. Csak az örmények csinálnak ilyesmit a világon. Itt van... Na, ezt szerintem felismerem. Most írja. Dadivang. Na igen, ez Karabachban van, ami mindig is örmény terület volt, csak az azérieknek adta Sztálin ezt a területet, mert Sztálin nem kedvelte az örményeket. Ezt a területet odaadta az azérieknek, és az azériek azt mondják, hogy hát ez mindig is az övék volt. De akkor kérdés, hogy az Istenben van az, hogy a 12. században épültek örmény templomok azon a területen, hogyha ez mindig is azeri terület volt. Erre már nem tudnak választ adni sajnos. Nem is tudnának, hiszen Azerbajdzsán nevét először 150 éve írták le papírra. Na mindegy. Ez itt Ecsmiadzin, az örmény ortodox egyház központja. Ez a világ legrégebbi templom, azt tudtátok? Tehát Örményországban van a világ legrégebbi temploma. Ezt időszámításunk szerint a 4. század elején kezdték építeni. Nem így nézett ki, volt egy kezdeti templom, az is sokkal kisebb volt, és arra építették rá majd a századokkal később a következőt, majd a következőt,
és akkor ezt legvégül. De az alapozás, tessék, ott van 303. 303-mal kezdtek építeni. A világ legelső temploma. Ez meg Garni. Biztos, hogyha volt, ha jártatok már Örményországban, ezt biztos láttátok. Ezt a rómaiak építették. Ez is ott van Jervántól déli irányba, időszámításunk szerint első század. Ezt a rómaiak építették, a földrengés lerombolta, nem tudom pontosan mikor, 1679 valami ilyesmi, igen. És a 60-as, 70-es években újjáépítették. Tehát ez nem örmény ember keze munkája, de nagyon szép. És itt van az én egyik kedvencem, ez a Tathev kolostor, ez nagyon délen van, Jervántból 5 órát kell autózni, de nagyon szép szikla szélén. És itt van egy libegő, ami oda visz. Tehát egy nagyon messze távol, egy ilyen, mit tudom én, 2 kilométer távolságból visz a libegő, és akkor itt megy fel a libegő, és te látod a templomot ebből az irányból. Gyönyörű. Ez is 9. században épült, ugye? Az érjek hol voltak még akkor? Na mindegy. Nézzük meg, mi van még itt. További örmény szőnyegek. Ugye a gránátalma, ami nagyon örmény, valakinek a kőműves dekoltázsa is ott van. Azt is láttuk. Van ott egy Ararat konyak bolt, restaurant, nem az az étterem, az az Ararat restaurant. Ez melyik? Apostol Kars. Na, ez is Törökországban van most, de ez Örményország volt. A népírtás innen indult, tehát itt az én nagymamám apja is innen származott, ha jól emlékszem. Tehát az, hogy én most itt állok és beszélgetek, vagy videókat készítek, az azért van, mert el tudtak menekülni a törökök elől, és nem ölték meg őket. Ez meg, nem tudom, tudtátok-e, de Velencében van egy sziget, nem messze a főszigetektől, aminek az a neve, hogy Monastri San Lanzaro. Lazzaro van oda, de az Lanzaro. Tehát van egy sziget Velencében, ami Örményországhoz tartozik, és egy kolostor, egy templom van ott, ezen a szigeten, és örmény papok lakják. Ez hivatalosan Örményország része. És van egy vitorláshajó, aminek az a neve, hogy Hayastan, Arménia. Fogadok, ezt nem tudtátok. Ezt nagyon szépen meg tudják ezt csinálni így. Lehet vásárolni, 15. Budapesten is biztos van, sőt, mi is vettünk már Budapesten. Különféle évjárat, különféle szín. 887-ben kezdték gyártani az Ararátot. Így van. Gondolom ez a desztilláló. Ezek ókori örmény feliratok, ezek még az urartui, tehát még az Örményországgal előtti, de örmény kultúra része, és itt vannak az Ararát konyakok. Ja. Értem, hogy beszél a csaj, de nem mondom el. Hát ez volt az örmény pavilon. Itt jöttünk be, itt a főbejárat. Séta, Lenin. Itt van az a templom, vagy nem templom, hanem egy nagyon szép épület, nem tudom mi az. Milyen funkciója. És akkor itt van az örmény pavilon. És ez még megy, ez az ukrán pavilon. Most már átnevezték. Ez régen ukrán pavilon volt. Most Slavo Museum. Ez volt az ukrán. És akkor ez még megy tovább, és akkor itt van még egy Soyuz rakéta is van itt. Ott a távolban, nem látszik még. És ezek mind múzeumok egyébként. Ez is múzeum, meg ez is múzeum, ez egy autómúzeum. Ez 2 kilométer, nagyon hosszú. Most így kajáltam, egy picit aludnék egyet. Megérkeztünk az Üzbegisztán pavilonhoz. Egész jól néz ki. Be kéne menni, nem? Jó, hogy az egy szökőkút, ami tele van hóval.
Én nem jártam még Üzbegisztánban, hogy őszinte legyek, engem ezek az isztán országok nem nagyon érdekelnek. Kazaksztán, Üzbegisztán. Bár nagyon sokan voltak mostanában, ugye van Wizz repülőjárat most. Lehet, hogy majd megnézem. Ez a bejárat? Oké, ez egy bolt. Ez csak egy bolt. Szép az ajtó. Hát az a főbejárat, de hogy... Na jó van, hát zárva van ez a pavilon. Úgyhogy ezt most nem nézzük meg. Megyünk tovább. Megérkeztünk. Ez volt az ukrán pavilon. Ez talán a legdíszesebb mindközül. Talán azért is, mert ugye Oroszország mellett Ukrajna volt a másik nagyon fontos tagköztársaság. Ugye Ukrajna látta el a Szovjetuniót étellel tulajdonképpen. Ukrajna volt az éréskamra, mert az ukránoknak van a legjobb termőföldjük a világon. És emiatt lehet az, hogy például itt a bolt íven lehet különféle zöldségeket, gyümölcsöket találni. Igen. És a szobrok is, ugye azon ott van a gyümölcsök, szőlő, alma a kosárban, itt meg egy munkásember. És ez pedig a Respublika Belarus. Ez nagyon gyenge. Ez talán a legkevésbé díszített. Ezek a videók picit később fognak kikerülni. Én mostanra már valószínűleg otthon vagyok. Az a tervem, hogy most Moszkva után, holnap után megyek a rokonaimhoz, Kalugába, majd pedig ott töltök kb. Nem tudom, 5 napot, 6 napot, és majd onnan repülök, illetve visszajövök Moszkvába, és Moszkvából repülök Minskbe, maximum 2 napot töltök Minskben, onnan elmegyek Brest városába, mert hogy Brestből lehet átmenni Lengyelországba. Sokszor volt zárva az a határ, de az elmúlt pár hónapban újra kinyitották, és működik. Tehát onnan Brestből át Lengyelországba, esetleg Varsó, és Varsóból vissza Budapestre. Ez a terv. És ott van egy Szojuz rakéta. És ki van állítva egy Buran űrsikló is. Valami nagyszabású felújítás van az egész parkban, úgyhogy nagyon sok minden le van zárva, mint például ez a rész is, és ott van a... Nem lehet sajnos közel menni. Azt mondtam, hogy Szojuz, nem Szojuz. Rosszul mondtam, ez egy Vostok. Az ott egy igazi Vostok rakéta. És itt pedig egy Jak-42-es. Igen, egy Jak-42-es repülőgép. 3 hajtóműves. Egy Vostok, rosszul mondtam. Категорически разрешен. В кабине работают все приборы, кнопки и переключатели. Хорошая визуализация полета позволит нам насладиться полетом. Még visszatérve arra a témára, ami feljön például a videók alatt, az pedig az oroszok elleni utálat, ugye Magyarországon. Én értem, hogy az egy nagyon friss emlék, ami történt. Ugye 45-ben, vagy 44 végén jöttek az oroszok, ugye felszabadították Magyarországot, ugye a német elnyomás alól, náci német elnyomás alól, de elfelejtettek hazamenni, ugye? És csupán azért mentek haza, mert a Szovjetunió szétesett, és már nem volt miért ott tartózkodni. Viszont, hogyha mondjuk összehasonlítod azt, amit az oroszok tettek Magyarországon, és amit a török például 3-szor hosszabb ideig tartózkodott Magyarországon. A török kiírtott 2 millió magyar embert. Azt tudtátok, hogy a magyar lakosság 1526-ban közel 4 millió volt, 1700-ra már csak 2 millió. 2 millió ember durván 170 év alatt köddé vált. Nagy részüket a törökök ugye elvitték janicsárnak, a fiúkat, a lányokat elvitték a hárembe. A komplett Alföldet ugye elpusztították, tehát sokkal több okotok lenne utálni a törököt, mint az orosz. Csak a török az már nagyon régen volt, ugye? Szóval az oroszokat értem, miért nem szeretik sokan Magyarországon, de az egy olyan politikai szituáció volt
amit kihasznált volna bármelyik nagyhatalom. Hogyha Oroszország helyén Kína lenne, akkor Kína maradt volna Magyarországon. Ha Amerika, akkor Amerika. Ugye mindegyik nagyhatalom ott, ahol éppen tartózkodik, ahol ő az ő befolyási övezete van, azt elfoglalja. Nem csak Magyarország, ugye Csehszlovákia, Lengyelország, a Baltikum, azokat is elfoglalták. Na mindegy. És itt van a Buran. Nem tudom, hogy ez igazi. Sanszos, hogy nem igazi, mert ott, itt a szárnya, ahol kezdődik, ott látszik, hogy mintha lenne egy kis lyuk. De igen, ez valószínűleg valami kamu. Aha. Ilyet biztos nem építettek valami. Valószínűleg a lépték a lényeg, ugye, hogy ekkora. Oda van, hogy Buran, a szovjet zászló. Ugye volt az Energia nevű rakétahordozó rendszer, amelyik fölvitte volna ezt a világűrbe. Azt hiszem, talán egyszer repült is. Egyszer járt, nem ez, hanem az igazi, járt az űrben egyszer. Itt még a játszótér is SSSR-es. Ott egy Vostok űrhajó, ott egy Szojuz, na az a Szojuz, az, ami kapcsolódik például a nemzetközi űrállomáshoz most. Ott egy holdjáró, ott egy rakéta. Szóval, itt vagyok újra Lenin apánknál, és én ezt a videót itt lezárom. Megyek vissza a szállásomra, picit lepihenek, aztán este talán elmegyek valahova még, de igazából ez a nap az ennyi volt. Ott jön egy rendőrautó, itt van Lenin, ott van az orosz zászló, sarlókalapács, mi egyéb. Szóval ennyi, gyerekek, iratkozzatok föl, lájkoljátok a videót, és majd még lesz videó a Moszkvából, és utána, ha minden jól megy, akkor Fehér Oroszországból, ott még soha nem jártam. Szóval ennyi, szevasztok! A Delfinek, a víz alatt nagyon jó emberek.